Sziasztok! Gyakran hangoztatom, hogy hát én nem vagyok az a fejhallgatós hifista, mert valahogy úgy alakult számomra ez a hobbi, hogy nekem a hangdobozok adják meg azt az élményt, amely a legközelebb áll az élő zene hallgatásához. Természetesen soha nincs ellenemre kilépni a komfortzónámból, ezért szívesen vettem az Aoshida Audio megkeresését, hogy tesztelném-e az SMSL új 100-as sorozatát, amely a cég kínálatának az egyik legolcsóbb, belépő kategóriás eszközeit takarja. Konkrétan az SMSL HO100-as felhallgató erősítőt, az SMSL DO100-as DAC-ot, illetve nem sokára jön az SMSL AO100-as asztali erősítőjük is. Szóval a most kezdődő videósorozatomban ezt a három eszközt veszem majd górcső alá, na és majd a sorozat utolsó részében azt is meg fogjuk nézni, hogy hogyan lehet ebből a három eszközből egy olcsó belépő kategóriás rendszert építeni. A mai epizódban tehát az SMSL HO100-as felhallgató erősítőt fogjuk megnézni, amelyhez nagyszerű segítséget kaptam a Nomono Audiótól, akik ajánlottak két szuper felhallgatót ehhez a teszthez, a HiFiMan Edition XS és a Beyerdynamic Amiron felhallgató képében. Számomra tehát mindenképpen izgalmas és ismeretlen utazás veszi a kezdetét ezzel a videóval. Dőljetek hátra, mert rögtön kezdünk is! What's wrong and why you never said you felt that way? And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the... Az SMSL HO100-as a szokásos fehér kartondobozban érkezett, és az erősítőn kívül egy tápkábelt is mellékeltek. Az eszköz előlapja fényes fekete plexi borítást kapott, amelyet védőfólia véd. Aki szereti a védőfólia lehúzós pornót, annak most ezzel a rövid vágóképpel szeretnék kedveskedni. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Az előlapnál maradva a bal oldalon találhatunk három kapcsolót. A bal szélsővel kibekapcsolhatjuk az erősítőt, a középsővel a szimmetrikus XLR, illetve a single-ended RCA bemenetek között válthatunk, a jobb szélsővel pedig az erősítős mértékét állíthatjuk be 3 lépcsőfokban. A legalsó állás -9,5 decibeles csillapítást jelent, ami akkor jöhet jól, ha valami nagyon érzékeny fülmonitort szeretnénk az erősítővel meghajtani. A középső állással kapcsolónak a 0 decibeles csillapítást jelenti, amely beállítás valószínűleg megfelelő lesz a legtöbb füles számára. A legfelső állásban pedig 15,5 decibeles erősítést pakolhatunk még rá a kimenetre a nehezen hajtható fülesek számára. A kapcsolók mellett találhatjuk meg a 4,4 mm-es szimmetrikus, illetve a 6,35 mm-es single-ended jack kimeneteket a fejesek számára, és végül az előlap jobb szélén tekergethetjük a hangerőpotmétert. A hátlapon az egy pár szimmetrikus XLR és az egy pár single-ended RCA bemeneteken kívül csak egy szabvány IEC tápcsatlakozót találhatunk, de másra nagyon nincs is szükségünk. Ezúttal nem kapunk Neutrik XLR ajzatokat, de az eszközre szerelt darabok jó minőségű aranyozott kontaktusokkal rendelkeznek. Az erősítő frekvencia menete 20 Hz-től 500 kHz-ig terjed, tehát a denevérek számára is élvezhető teljesítményt nyújt, a kimeneti impedanciája pedig közel 0 ohm, de konkrét számadat nincs, tehát azt nem tudjuk, hogy mennyire vagyunk közel ahhoz a nullához. A képernyőn a gyártó által mért adatokat láthatjátok, már amennyiben számotokra ez fontos. Igazából nincs itt semmi látnivaló, az erősítő kiváló műszaki paraméterekkel rendelkezik, legalábbis papíron.
Ez a fejhallgató erősítő mindösszesen $150 kerül, úgyhogy természetesen szétszedtem, hogy megvizsgálhassam a műszaki tartalmat is. A tápegysége kapcsolóüzemű, de nem egy polcról levett darabot használtak, hanem az SMS-el épített egy saját tápot ehhez az erősítőhöz. Műszakilag kifogástalan tervezésnek tűnik, rendes zavarszűréssel, megfelelően kivitelezett biztonsági elemekkel a primer és szekunder oldalak között, normális minőségű alkatrészekből, sőt még a nyáklap alatt külön szigetelést is kapott ez a szekció, hogy az ilyen tápoknál jellemző igen nagy feszültség semmiképpen ne kerülhessen rá a házra, szóval érintésvédelmi szempontból is teljesen rendben van. A forrasztások természetesen most is jó minőségűek, bár a kézzel beforrasztott előlapi kapcsolók nem simulnak szépen rá a nyáklapra, de ez inkább csak a mérnöki szemet zavarja esztétikai szempontból, de funkcionálisan semmilyen jelentősége nincs. A hangerő állítását egy CTR gyártmányú potenciométerrel oldották meg, a bemeneteket pedig Omron relékkel kapcsolgatják. Maga az erősítő fokozat diszkrét félvezetőkből lett megépítve, amelyekről akkurátusan lecsiszolták a feliratokat, hogy a konkurencia számára megnehezítsék a reverse engineeringet, szóval az sem teljesen világos számomra, hogy milyen osztályú erősítővel van dolgunk, de erős a gyanúm, hogy ez egy AB osztályú cucc. Érdemes még megemlíteni a nagy precizitású ellenállásokat, amelyek ellenállás értéke a hőmérséklet változásával is stabil marad. Összesen egy műveleti erősítőt találtam benne, amely egy Texas Instruments OPA 1612A, szóval a lehetőségekhez képest mindenhol viszonylag jó minőségű alkatrészeket használtak. Nincs túl gondolva a design, de igazából egy belépő kategóriás cuccnál ezek a dolgok teljesen elfogadhatóak, és nincs az eszközben semmilyen vérlázító spórolás. Erre mondjuk azt, hogy ez egy rendes iparos munka. Nagyon örülök, hogy a No Mono Audio két teljesen más filozófiájú fülest adott kölcsön erre a tesztre, mert a HiFiMan Edition XS inkább nagy áramot igényel az alacsony impedanciájának köszönhetően, amíg a Beyer Dynamic Amiron 250 ohmos impedanciája, amely Amir mérései alapján 100 Hz környékén elszalad egészen 500 ohmig, meg inkább nagyobb feszültséget követel ettől az apró doboztól, tehát ez a két füles arra is jó, hogy két szélsőség között vizsgálhassuk a HO100-as képességeit. Azt kell, hogy mondjam, hogy ennek az erősítőnek a kis méretei ellenére elég becsületes tartalékai vannak. Az erősítést szabályzó kapcsolót a középső állásba kapcsolva hajtottam meg mindkét fülest. A HiFiMannek már elég volt a potmétert a 10 órás állásba tekerni, hogy az élvezhetőség határán legyen a hangereje, míg a Beyer Dynamic esetében egészen 12 óráig is el kellett tekerni a potit, hogy ugyanakkorát szóljon. Az erősítést a legnagyobb állásba kapcsolva valószínűleg mindkét fülest el tudná pusztítani ez az elektronika. Próbaképpen rádugtam az Apple AirPods-omat, illetve egy Beyer Dynamic Soulbird fülmonitort is, amely alacsony impedanciájú és nagy érzékenységű. Ezután az erősítés mértékét és a hangerő potmétert egyaránt koppanásig tekerve semmilyen alapzaj nem érzékelhető, az erősítő teljesen csendes. A szubjektív tapasztalataimat azzal a fenntartással kezeljétek, hogy abszolút tapasztalatlan vagyok a fülesekkel kapcsolatban, szóval nincs összehasonlítási alapom. Csupán azt tudom elmondani, hogy mi az, amit ezzel a konkrét konfiggal kapcsolatban tapasztaltam. A két már említett füles mellett a forrást az SMSL DO100-as DAC szolgáltatta, ami ugye ugyanennek a szériának a része, és a két eszközt saját készítésű XLR kábelekkel kötöttem össze. Alapvetően mindkét fejhallgató tetszett ezzel a setuppal. Egyik sem tűnik neutrálisnak, de mindkettőt nagyon élvezetes hallgatni. Érezhetően a mély és a magas tartomány egy kicsit fel van húzva mindegyiken, de csak a játékosság véget és nem obszén mértékben. A mély tartománya a HiFiMannek sokkal megfogottabbnak és feszesebbnek tűnik, amíg a Beyer esetében az egy kicsit folyósabb. A középtartománya mindkét fülesnek kellően részletes, de a Beyernél érzek egy kis meleg tónust, amíg a HiFiMan egy kicsit sterilebb és visszahúzódóbb. A magas tartomány tekintetében a Beyernek egy kicsit recsegősebb a magasa, amíg a HiFiMannek szép finom és kellemes a magas tartománya. Igazából a tökéletes fejhallgató számomra a HiFiMan mélye és magasa a Beyer középtartományával kombinálva lenne.
A Hifi-Mannek talán egy kicsivel jobban megy a térbeli ábrázolás is, például a Jabe Magic Stack című számában az énekest sokkal precízebben helyezi el a színpad közepén, mint a Beyer. Ezek a különbségek persze nagyon marginálisak, ha nem hallottam volna a Hifi-Mant, simán rámennék a Beyerre is, de összességében nekem ezzel a szettel a Hifi-Man tetszik jobban. Engem ez a két füles és a HO100-as is eléggé meggyőzött. Ha nincs szükséged a dobhártyádat elpusztító mennyiségű basszusra, de szeretnéd, ha lenne egy kis csibészség abban, amit hallgatsz, akkor szerintem ez egy nagyon jó párosítás. Hosszú órákon keresztül hallgatva sem fárasztja a hangképe az ember fülét, és alapvetően nagyon szerethető karaktere van ennek a setupnak, főleg a Hifi-Mannel. A Sennheiser HD569-es fülesem, amelyet eddig használtam, úgy szól emellett a két füles mellett, mintha egy vödör csavart hallgatnék. Ha az SMS-elnek és az Aosidának az volt a célja ezzel a termékvonallal, hogy nagyon olcsón olyan hangzást és teljesítményt nyújtson, amely sokak számára nagyon szerethető lehet, akkor szerintem nagyon jól eltalálták ezt a terméket, mert én teljesen együtt tudnék élni ezzel a hangzással, akár hosszabb távon is, csak aztán majd nem szabad ennél jobbat kipróbálnom, mert akkor biztosan beszippant az örvény, és akkor lehet erre is egy csomó pénzt költeni. Decens cucc, rendes iparos munka. Ha van kérdésetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel a videó alatt, vagy a Discord szerveremen. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!